Ezáltal sokkal nagyobb lesz a attrakció, és egy nem mellékes, mindenki látni fogja a Vendégtáncért egyes műsorát. Köszönjük szépen! Ha szabad kérnem még egy kicsit tovább és tovább. Tágítsuk a teret, mindenki látni. Mindenki részt pedig ellessen a mulatság. Majd hátrébb megyünk, és most megnyújtják a Én ahhoz! Húsadjókert kedden van, Kelemennek kedve van. Török síp a fenelkébe, gyere fúj a dízibe. Úgy hallottam vala híres Újpesten, a farsang ideje itt is elérkezett. Ej, de ahogy én most meghallám, elnyergelni kezdtem a félkorú bancát. Kőpa nyergel, áfrány a bocskorom, kolbász az ostorom. Ha valahol megehűlök, harapom a végét. Az is elfogyott, eljárom a régét. Adjatok vagy 5-6 garast, mert itt mindjárt kezdődik a húsajas. Száraz dikfát, meleget, hogy utána hadd mullassunk eleget. Húzd rá! Igen. Várjál!